Sziasztok! Köszöntelek titeket újra a csatornán, és ez az a videó, ami ígérem, hogy nagyon különleges lesz. Őszintén mi sem terveztük így, de pont akkor érkeztünk Balira, amikor kezdődik a balinéz új év. És ami ilyenkor történik, az nem egy sima ünnep, hanem egy nap, amikor a teljes sziget szó szerint leáll. De mielőtt minden elcsendesedik, előtte történik valami teljesen más. Az utcák megtelnek emberekkel, mindenki kint van, hatalmas a nyüzsgés, zene, dudák, kiabálás, fények. Olyan az egész, mintha egy fesztiválba csöppennél bele. És a legdurvább, ezek az óriási ijesztő szobrok, az ogo-ogok. Minden egyes figura egy-egy gonosz szellemet jelképez. És az egész felvonulás célja az, hogy ezeket a szellemeket elűzzék a szigetről. Minél hangosabb, minél kaotikusabb az este, annál jobban működik a rituálé. És tényleg brutális a hangulat, dobok, tűz, tömeg, mozgás mindenhol. Azt érzed, hogy az egész sziget egyszerre él, aztán egyszer csak vége. És másnap reggel minden megváltozik. Eljön a nyepi, csend napja. És ilyenkor Bali teljesen leáll. Nincs forgalom, nincs zene, nincs munka, nem repülnek a gépek, a reptér is bezárt, az utcák teljesen üresek, és nem csak a helyiek, turistaként sem mehetsz ki. Mindenki benn marad, nincs zaj, nincs fény, este még a lámpákat is alig használják. Az egésznek lényege, hogy a sziget láthatatlanná váljon a gonosz szellemek számára, akiket előző nap elűztek. És közben az emberek befelé figyelnek, ez az újrakezdés napja, a megtisztulásé. Azért még jó, hogy ilyen szállást foglalhatunk meg. Nem panaszkodhatunk, elveszünk ezen a napon is. Nem fogunk magadlozni. Hello! Itt vagyunk a Balinéz új év napján. Reggel felkeltünk. Lekapcsolták az internetet. Úgyhogy még mobil internetünk sincsen, és ma nem lehet semmit hangoskodni. A legminimálisabb fényt kell használni. Nem mehetünk ki az utcára, csak itt a szálloda területén lehetünk. Még szerencsé, hogy van legalább medencénk, meg ki tudunk ide feküdni ezekre a napágyakra. Úgyhogy a mai napunk azzal fog telni, hogy pihenünk, és valószínű meg fogom szerkeszteni a balis videónak az első részét. Tegnap már bevásároltunk ilyen kajákba, hogy éjjel azért ne halljunk. De itt a szállodában is csak egy ember dolgozik ma. Úgyhogy még az étterem se üzemel. Lehet, hogy otthon sem ártana ilyen új évet. Szerencsére jó időnk van, úgyhogy ki tudunk ide feküdni, napozni. Este meg majd valószínű kijövünk és megnézzük a csillagoseket, mert azt mondják, hogy ilyenkor a legszebb. Tegnap hatalmas buli volt a városba. Lementünk, megnéztük, csináltak így papírból, meg fából ilyen szobrokat, tökéletű szobrokat egyébként. Nagyon jól meg voltak csinálva, ilyen szörnyek egyébként, nem is szobrok. És azokkal vonultak fel a város utcáin. Ezt elvileg egészen éjfélig mindenfele vitték itt a városba, és utána valahol fölgyújtják, vagy szétszedik őket. Azt nem tudtuk meg, hogy hol, pedig ezt is meg akartuk nézni. Úgyhogy hazajöttünk, de szerencsére jó időben, mert pont a vihar előtt elkezdett
elkezdett szagadni tegnap este az eső. De iszonyat sok ember volt, szerintem valaki csak ezért jön ide Balira, hogy megünnepelje ezt az új évet. És ezeket a szörnyeket itt miközben viszik az utcán, rázzák meg, forognak velük, meg közben zajonganak mellettük. Ezzel is, hogy elűzzék a rossz szellemeket. És most tulajdonképpen a mai nap meg arról szól, hogy az egész Bali leáll, és nem mennek se a repülők, se hangoskodás nincsen, se élet, semmi. Ezt is megéltük, megnéztük, hogy milyen. Egyébként nem akartunk ilyenkor jönni, vagy hát nem tudtuk, hogy ez ilyenkor van, de legalább ezt is megnéztük. És őszintén ezt így megélni teljesen más volt, mint elképzeltük. Az, hogy tényleg nincs hová menni, nincs mit csinálni, kicsit úgy lelassul minden, és ez meglepően jó érzés volt. Kicsit úgy kiszakadsz mindenből, volt időnk pihenni, beszélgetni, csak úgy lenni, és ez most igazából pont jól jött, mert még eléggé az utazásunk elején vagyunk, és még most jön igazán a java, úgyhogy kellett ez a kis pihenés. Fura belegondolni egyébként, hogy az egész sziget képes leállni így egy egész napra. Semmi rohanás, nincs semmi zaj, nem mennek a motorok, nincs fény, itt pár darab lámpát kapcsoltak fel itt az éjszakai ilyen hangulatfény, de egyébként nem volt semmi, gyönyörűek voltak a csillagok este, és szerintem egyébként pont ettől ilyen különleges ez az új év, és valószínűleg, hogy ez egy olyan élmény volt, amit nem lehet így átadni kamerán keresztül, de nagyon jó volt, hogy ezt átélhettük itt Balin. Gondoltam, megér ez az esemény egy külön videót, adjuk meg a tiszteletet itt a balinéz új évnek, és gondoltam, megcsinálom róla ezt a rövidebb kis betekintést. Remélem, hogy az ilyesfajta videók is tetszenek nektek, és hogyha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, illetve iratkozzatok fel, és találkozunk egy következő videóban, ahol pedig folytatjuk a kirándulást, és jönnek a programok ezerrel. Sziasztok!